Sziasztok! Pajzs István vagyok, és a mai videóban megnézzünk egy cikket a lépésszámokról, és hogy szerintem miért nagyon rossz a kommunikációja. Feminál megjelent cikket fogunk megnézni, amit egyébként egy kutatás alapján írtak. Ez a kutatás paywall mögött volt, nekem teljesen megkerülhetetlennek tűnt, nem találtam meg ingyenesen elérhetőben magát a kutatást, úgyhogy már ez is gyengíti igazándiból az értékét. Itt igazándiból nem azzal volt a bajom, hogy hogyan írták meg a kutatásnak az eredményeit, inkább maga a kommunikációja a cikknek szerintem nagyon káros, és megnézzünk majd más kutatásokat, metaanalíziseket, hogy igazándiból milyen eredményekre jutottak, amikor nem egy minimális lépésszámot néztek. Tehát erről a kutatásról az első dolog, amit tudni kell, hogy ez egy cohorts, prospektív kutatás, tehát egy adott időponttól előre menőleg figyeli a résztvevőket. Tudni kell, hogy a résztvevők mentesek voltak a tünetektől, vagy a vizsgált betegségtől, és ilyenkor azt figyelik nagyon hosszú távon, ez is például egy 7 éves időtávban figyelt több száz résztvevőt, hogy milyen eséllyel alakul ki náluk maga az a betegség, amit vizsgálnak. Itt ugye a szívbetegségeket nézték. Maga a kutatás arra jutott, hogy már 3000-3600 lépés megtétele is 26%-kal csökkenti a szívbetegségeknek a kialakulását. Ez nagyon jól hangzik, és ez egy szép szám, hogy 26%, de tudni kell, hogy ilyenkor ez az abszolút kockázat. Sziasztok! Vágásnál vettem észre, hogy ezt a részt újra kell vennem hangilag. Tehát az a lényeg, hogy ilyenkor a relatív kockázat az 0,26% lesz, azaz az alapgenetikai esélyt ennyivel kell megszorozni, és megkapjuk, hogy mennyivel csökken az esély, és ilyenkor már hirtelen nem tűnik olyan nagynak ez a szám. Nyilván nem szabad elbagatelizálni ezt az eredményt sem, mert ez is nagy. Én azt sajnálom, hogy ilyenkor nem emelik ki ezt a dolgot, hogy ez mit jelent pontosan ez a 26%, tehát hogy mi a különbség az abszolút rizikó és a relatív rizikó között. Rögtön a cohorts tanulmányokhoz még visszatérve, hogy ott nagyon sok a zavaró tényező. Tehát, hogy ugyan maga a prospektív cohorts tanulmány a legmegbízhatóbb megfigyeléses tanulmány közé tartozik, de mégis itt is nagyon sok a nem kontrollált változók. Nem veszik figyelembe nagyon gyakran, hogy dohányzik-e mellette az ember, hogy étkezik, és ezeket nem is irányítják. Nagyon gyakran bemondás alapján történik az adatoknak a felvétele, visszaemlékezés alapján, ami tulajdonképpen soha nem pontos, hiszen már gyakran arra sem emlékszik az ember, hogy reggel mit csinált. Egyébként lépésszámmérővel mérték ebben a tanulmányban, hogy mennyi időt töltöttek üléssel, azt is figyelték, illetve hát magát a lépések számát. Egyébként ez egy elég pontos eszköz, azt írják, és a értékekről már beszéltünk, hogy mit találtak, de ezek a tanulmányok nem alkalmasak pont a sok zavaró tényező miatt okokozati összefüggéseknek a feltárására, tehát hogy összefüggéseket találhat, de közvetlen összefüggéseket nem tudnak megállapítani emiatt. Maga a cikk az azzal kezd, hogy ennyi lépést kéne megtenni 60 éves kor felett, mert itt egyébként 60 év fölötti nőket vizsgálták kifejezetten, és az a második sora gyakorlatilag, hogy annyit elárulhatunk, nem 10 000 lépés a cél. Szerintem ez már önmagában problémás, mert nem arra hívja fel a figyelmet, hogy kevesebb is elég lehet, vagy annak is van már pozitív hozam, mint más metaanalízisekben egyébként látható. Az összes idézett tanulmány természetesen a linkekben megtaláljátok, a leírásban, hanem azt sugallja, hogy az hülyeség, arra nem kell törekedni. Igazándiból azt kell tudni, hogy nincs egy varázsszám, viszont a több metaanalízis, ami akár több ezer, vagy több 10 000 résztvevő vizsgál összességében, illetve elemzi ki a róluk szóló kutatásokat, azt találta, hogy minél magasabb a lépésszám, annál magasabb, vagy annál nagyobb százalékban csökken az esélye bizonyos betegségeknek a kialakulása. Tehát, hogy ugyan nincs egy meghatározott szám, hogy te 10 000 lépés mész, akkor soha többé semmi bajod nem lesz, de egészen 12 000 lépésig ki lehet mutatni azt, hogy
hogy relevánsan és szignifikánsan csökken mondjuk itt adott esetben a szívbetegségeknek, a stroke-nak a kockázata. Tehát szerintem ez azért nem jó üzenet, mert az amúgy is azok az emberek, akik az életmódváltást még nem kezdték el, azoknak értem, hogy ijesztő lehet a 10 000 szám, de nekik azt kéne kommunikálni, hogy egy kicsi is már egy pozitív változás, és onnan fölépíteni szép lassan, hosszú távon azt, hogy minél többet mozogjanak az emberek, hiszen mondom, megnézték, hogy 4000, 8000 és 12 000 lépés között is nagyon nagy a különbség. Itt meg, ha jól tudom, mindjárt mondom, nézem, hogy mi a sztori. Itt pedig arról beszéltek, hogy napi 3000 lépés elérhető és észszerű cél, ami egyensúlyban lenne a résztvevőnök aktivitásával, mégis nagyot dobna egészségi állapotokon. Ami így van, de és az eredeti írásban azt is írják, hogy ez egy jó kommunikáció lenne, hogy már kevés mozgás is számít. De itt ugye kifejezetten arra hegyezték ki itt a magyar átfordításban és átírásban, hogy a 10 000 az gyakorlatilag hülyeség, ennyi is elég, tehát minek többet mozogni, ami egyrészt nem helytálló, és mondom nem, tehát hogy nem tudjuk azoknak az emberek, akiknek átadjuk ezt az üzenetet, milyen genetikai hátterük van, hogy élnek, hogyan étkeznek, dohányoznak-e, ugye, ami nagyon relevánsan bele tud szólni nagyon sok egészségügyi problémába, vagy problémának a kialakulásába, tehát nekik semmiképp sem azt kell üzenni, hogy 3000 elég, hanem hogy az már egy jó szám, jó kiinduló, de hogy onnan lehet tovább építkezni. És engem azért bosszant ez, és azért tartom baromi károsnak, mert az egyébként is keveset mozgó, sajnos keveset sportoló magyar társadalomnak azt üzenjük, hogy jó, hát az elég, de akkor lehet, hogy az 1500 sem rossz. Tehát, hogy nem azt üzenjük, hogy ez fontosan erre odafigyelni, hanem, hogy hát így el lehet lébecolni, ezzel is himi-humizni. A másik kutatásban, amit említettem, ahol a több különböző lépésszám mennyiséget néztek meg, ott azt írják, hogy 8000-ig a legtöbb pozitív hatás már érvényesül egyébként, tehát inkább azt mondanám, hogy az egy jó szám, de nagyon sok esetben még 12 000 lépésnél is érzékelték a még jobb hatását. Úgyhogy én ilyenkor minden ilyen cikkbe beleírnám. Nyilván nem mindenkinek van ideje arra, hogy most 2 órát sétával töltsön egy nap, vagy nem tudom, de lehetne bele ötleteket adni, hogy telefonálás közben sétáljon az ember, reggel menjen ki, kicsit mászkáljon le fel a lakásban, végezzen valami könnyű testmozgást, hogy nagyon félrevezetőnek érzem én ezt, és hogy mondjam, tehát hogy ez egy nehéz üzenet, de nem szabad kikönnyíteni szerintem, és elvenni annak az élét, hogy mennyire fontos dolog az, hogy mozogjunk, ami akár csak egy séta, egy könnyű séta, főleg idősebb korban, ahol nagyon fontos az izommegtartásra az odafigyelés, úgyhogy ezek egy kicsit felszoktak bosszantani. Ne felejtjétek, a nap végén mindig minőségi és mennyiségi kérdések vannak, maradjatok szkeptikusak. Sziasztok!